Tavasz a kultúrában, kultúra a tavaszban. Idén sem maradnak a nagykanizsaiak tavaszi művészeti fesztivál nélkül. 10 nap alatt 3 helyszínen, 8 előadással várja a Kanizsai Kulturális Központ az érdeklődőket. Próbáltuk olyan programot összeállítani, hogy a város lakossága megtalálja az ízlésének megfelelőt. Ugye már nálunk hagyomány, hogy a helyi csoportoknak is teret adunk ezen a fesztiválon, így be fog mutatkozni egy vegyes kórus és egy kamarazenekar is, sőt az amatőr főstúdiónak is lesz egy bemutatója. Ez mellett nyilván olyan programok is lesznek, ami vonzó a közönség számára. Mivel kezdődik a programsorozat? Március 31-én nyílik a tavaszi fesztiválunk, 17:30-kor lesz egy képzőművészeti alkotásokból nyíló kiállítás, a Ludwig művésztelep fog bemutatkozni. Ugye tudjuk, hogy ez a Kendli Majorban lévő telep már nagyon régóta működik, és Ludwig Zoltán festőművész karolta fel ezt a nagyon nemes feladatot. Ott festő képzőművészeknek lesz egy gyönyörű tárlata, bemutatkozik Európa, Afrika, Amerika, tehát egy igazán színvonalas kiállításnak lehetnek részesei, akik eljönnek. Ugyanaznap lesz este 7 órakor, itt a Hevesi Sándor Művelési Központban a Tavaszhozó című koncertünk. A Nagykanizsai Város vegyes kar fog bemutatkozni. Az elején inkább ilyen szakrális műveket fognak játszani. A műsor második felében meg egy kicsit ilyen vidámabb, tavaszhozó repertoárra lépnek a közönség elő. Karnagyok Cseke József, zongorán pedig Gölesz Martin fog közreműködni. Következő nap egy új helyszínen folytatódik majd a művészeti fesztivál a Megyeszei Házban. Így van, április 1-én este 7 órakor kezdődik a Szőke Nikoletta és Takács Nikolász közös koncertje. Ugye Szőke Nikit a jazz rajongók már ismerik a városban, hiszen többször szerepelt, és nagyon szeretjük, igazán olyan hangja van, ami méltó a jazzhez. Ifjúsági prima primissima díjas egyébként a Niki. Most egy érdekes produkcióval jönnek, mert a Takács Nikolász, aki inkább főleg pop énekben járatos, vele együtt fognak föllépni, de a jazznek több műfajából fognak előadni, és nagyon neves zenekar fog közreműködni. Én mondanám is a neveket. A jazz rajongók őket nyilván ismerik is. Szakcsi Lakatos Robert zongorán, Fenyvesi Márton gitáron, Barci Horváth József nagybőgőn és Balogh Lacika fog dobolni, úgyhogy szeretettel várjuk a jazz rajongókat erre az igazán érdekes koncertünkre. A szervezés egyik fő szempontja a műfaji sokszínűség, és hát a zene és a kiállítások mellett színházi produkciókat is láthat a közönség. Ezzel folytatódik majd a művészeti fesztivál. Így van, április 3-án hétfőn a Csemegepultos Naplója című egyszemélyes darabunk kerül bemutatásra a Megyeszei Házban. Ez egy nagyon jó kis darab, Gerlóci Márton írta meg a regényt, és az Olai produkció vitte színpadra. Ötvös András a főszereplője, a Katona József Színház egyik neves tagja. Ez egy igaziból egy vásárcsarnokban játszódó történet, ahol egy író, akit nem nagyon értettek eddig meg, elhatározza, hogy most pályát vált és beáll egy csemegepultba. Ott fog árulni különböző termékeket, és ezek a termékek itt a darabban életre kelnek. Gyakorlatilag egy életrajzi regény naplókat kezd írni a szeretőkről, a vásárcsarnokban látogatókról, aztán a lakóházban lakókról egy nagyon érdekes történet fog kikerekedni. Aki egy igazi színházi élményre kikapcsolódni vágyik, azt szeretettel várjuk erre a programunkra. Félig meddig színház, hogy irodalom is és zenés produkció is a következő rendezvény egy visszatérő vendéggel, hiszen Grecsó Krisztián szintén nem először jár majd a városunkban. Így van, őt nagyon szereti a közönség, ezért 2 év után újra meghívtuk. Most Kollár Klemenc Lászlóval fog színpadra lépni, aki ugye Kistein zenekarból és a Budapest Bár zenekarból is ismerhetünk. Egy érdekes kettős lesz, hiszen dalszövegíróként fog bemutatkozni ebben az estében Grecsó Krisztián, a Kollár Klemenc László pedig egy rövid prózát is el fog mondani. Igaziból a nő-férfi kapcsolatról szól ez az este, tehát úgy gondolom, hogy így a tavasz közelettével jó kis program lesz ez is a városlakóknak. A műfaji sokszínűségre erősít rá a Kamera 67 stúdiónak is a bemutatkozása.
Így van, ők egy helyi csoportunk, és idén ünneplik 50 éves évfordulókat, úgy gondoltuk, hogy a tavaszi fesztivál programba igazán beillenek. Egy ilyen baráti beszélgetés lesz ez az este, április 5-én. Úgy gondoltuk, hogy méltóan kell megemlékeznünk erről az amatőr stúdióról, hiszen nagyon sok nemzetközi fesztiválon vettek ők részt az évek során, és nagyon szép eredményeket értek mindig haza. Szinte nem volt olyan fesztivál vagy nagy rendezvény, ahol ne kaptak volna valami díjat. A következő állomása az Experidence-nek a produkciója lesz, amelyről egy másik beszélgetés keretében hallhatnak majd a nézők, és akkor lassan a művészeti fesztiválnak a zárásához érkezünk, és a Fentős Ferenc Kamara zenekar fellépéséről beszélgessünk. Így van, április 10-én ez a záró rendezvényünk lesz, a református templomban kerül megrendezésre, és ezen a az estén főleg barokk zenéket fognak játszani. Ugye a kamarazenekar azért jött létre, gyakorlatilag ezt a kis kamarazenekari dolgot népszerűsítse a városban, és a Fentős Ferenc, ugye, aki a zeneiskola igazgatója és hegedű tanár volt, az ő emlékére vették fel a Fentős Ferenc nevet, úgyhogy úgy gondolom, hogy a városlakóknak igazán illik erről a kis kamarazenekarról is tudni, ezért adtunk nekik egy megmutatkozó lehetőséget, és egy vidám barokk estével zárni ezt a fesztivál programot.